A székely, sváb és felvidéki disznóvágás már több évtizedes hagyománynak számít Kakasdon. Reggel a vendégek köszöntése után leszúrták a disznókat, majd a különböző szokásoknak megfelelően feldolgozták a húsokat és tölteléket készítettek. Selné Simcsik Orsolya úgy fogalmazott, az esemény jelentős Kakas számára. Úgy működünk ezen a napon, mint egy nagy család, tehát közösen dolgozunk, és azt gondolom a mai időkben ez egy nagyon fontos, sokszor fontosabb, mint egy-egy nagy horderejű döntés. A másik szempontból ez egy hagyományőrző disznóvágás. Kakasdon is egyre kevesebben vágnak disznót, földolgoznak fél disznót, vagy éppen betöltenek húsokat, de maga a disznóvágás is lassan hagyományőrzésnek számít, hát még ennek módja. A polgármester azt mondta, fontosnak tartják, hogy a kialakult testvértelepülési kapcsolatokat folyamatosan őrizzék, ápolják. A német vendégek Radiborból érkeztek. A sváb módszer szerint a disznót teknőbe forrázzák, aztán rémfára akasztják. Ezt követően megtisztítják, majd feldolgozzák. Alapjában az, hogy disznó kell hozzá, forrázott teknő, rémfa, de azon kívül ugye ma már sokkal egyszerűbben, mert van gázperzselő, van elektromos daráló, stb. Tehát könnyebb a feldolgozás. Még a vízmelegítés, ugye gázzal lehet fűteni, melegíteni, tehát egyszerűsödött sokat. A székelyek leszúrás után először szalmával beterítve perzselik az állatot. Kakasd székely testvér települései Csíkfalva és Maroskeresztúr, azon belül is Székely-Kakasd. Bota Dániel is erről a külhoni településről érkezett. Kapcsolat kialakulása óta. Ők is ragaszkodnak hozzánk, mi is hozzájuk, és megragadunk minden alkalmat, hogy találkozhassunk. Úgy itt, mint otthon, Székely-Kakasdon. Maga a predesztináció is összehozt ezt a közösséget, mert úgy kerestük meg egymást, hogy mivel hogy 600 kilométerre vagyunk, és rájöttünk, hogy itt is van egy Kakasd, ott is van egy Kakasd, kettő van a Kárpát-medencébe, és megragadtuk az alkalmat, és kialakítottuk ezt a kapcsolatot. A szervezők szeretnék az eseményt még hosszú éveken keresztül megrendezni, annak érdekében, hogy tovább tudják ápolni a hagyományokat.